kommunizmus fénykora, már amennyiben egy ilyen szörnyűség, mint a kommunizmus esetében beszélhetünk egyáltalán fénykorról, az 50-es évekre tehető, ekkor vannak túl a szovjetek egy szörnyűséges világháborún, amit megnyertek, kiterjesztették befolyásukat szinte fél Európára, és vezetnek az űrversenyben. 1953-ban meghalt Sztálin. Ekkor kezdték fejleszteni ebben az évben a Volga M21-et, a Pobjeda utódját. Micsoda? Már meghalni se lehet? Micsoda dolog ez? Az ember meghal, és azonnal elkezdik tervezni minden idők legamerikaibb szovjet autóját, legalábbis így hívta akkoriban a világsajtó. Elvtársak! Ez egyszerűen nevetséges. M21-es Volga egy tágas autó, 6 személyszállításra alkalmas, 1-2-3 ugye az első kanapéval, és hátul is nem csak 3 gyerek fér el, hanem akár 3 nagy ember is, nem beszélve arról, hogy itt a karabtartó kárpit, ahol elfér Rokoszovszky marsall sapkáján kívül, akár Mao elvtárs sapkája is, mellettem pedig ugye a 3 nagyból még Churchill és Roosevelt elvtársak. És egy kapaszkodó, ha esetleg egy autós üldözésbe bonyolodna a pártitkár, na meg a dohányzó elvtársaknak egy szép nagy hamutartó. Néhány extra 60-as évekből és egy rögtönzött orosz nyelvlecke. Vozduha pritok, vagyis levegő szellőzés, talán a fűtés, nem tudom, mert megmozdítani sem tudom. Hát a kúzova, ez a hátsó ülésnek a fűtése, mármint meleg levegővel való ellátása. Kézifék, motorháztetőnyitó, lámpakapcsoló, amitől egyből az amperwatt állás megváltozik. Ablaktörlő kapcsoló, szivató, ennél sokkal radikálisabb beavatkozás a kézigáz, és egy szivargyújtó, ami esküszöm működik. Hát ez inkább ívhegesztés volt, de az előbb komolyan mondom működött, most csak kicsit óvatosabb. Én ehhez többet nem nyúlok, tegyük inkább a kesztyűtartóba. Vozduha pritok! Egyes! Nem szinkronizált, úgyhogy lassan húzzuk a recseg. Hogy milyen érzés régi Volgát vezetni? Jó! Állítólag ez korának szintjén szinte terepjárónak számított. Amikor bemutatták az autót, legalábbis szovjet belföldi bemutatója keretében, Moszkvából elmentek egészen a Krím félszigetig, mentek ilyen új Volgákkal és közvetlen elődjével a Pobjedával, és megállapították, hogy nagyon sok helyen, ahol a Pobjeda már elakad, a Volga M21 még vígan pöfög. Szétverem az egész pártprogresszust. Tessék. Hopp! Egy apró luxus az 50-es évekből, manapság nem természetes, hogy egy felnyitott motorháztető fennmaradjon. Az első néhány évjárat az M21-esben, még az elődmodell a Pobjeda korszerűtlen 6 vallóerős oldalszelepet motorjával dolgozott, ez azonban Total Car nézőinek régi ismerőse, hiszen ugyanezt a motort láthatjuk az UAZ 469B-ben. Ez egy évjárattól és kiviteltől függően 70, 75 vagy 80 lóerős 4-hengeres 2.4-es motor, ugyanazzal az acélforgácsos petróleummal öblögetendő légszűrővel, és ugyanazzal a kedvenc porlasztónkkal, amiben benzin szintet itt egy kis ablakon lehet állítani. Mindenki tudta, hogy ezt a motort arra tervezték, hogy Oroszországban, illetve a Szovjetunióban meglehetősen mostoha a szervizellátottság, ezen aztán tényleg öröm a barkácsolás. Finom, könnyű, gyors, precíz kapcsolások. A 60-as években a Volga M21-es volt a szovjet gazdasági és technikai fejlődés szimbóluma, nem véletlen, hogy a rendszer legnagyobb megasztárja, Gagarin elvtárs is egy ilyet hajtott.
És hogy visszatérjünk egy kicsit az 50-es évek elejére, talán emlékeztek még, hogy is mondtam az 51-es pártkongresszuson, elvtársak, mi kommunisták másféle anyagból vagyunk gyúrva. Az M21-es Volga konkrétan több mint 1 mm vastag acéllemezből van gyúrva, vastagabb, ahol fontos, és egy kicsit vékonyabb 1 mm-nél, ahol nem fontos teherviselőelem a karosszéria. Egyébként nagyon alaposan készítették az autót, ugye egyrészt a háború utáni fellendült acélgyártás során nyerhető legjobb minőségű acélből, másrészt a gyártás során először foszfátfürdőbe mártották, majd alapozó festékbe, ahol a festékben meg is forgatták, hogy mindenhova egyenletesen jusson, aztán végig lettelték az alját, hogy egyrészt védjék a kőfelverődéstől, másrészt a rezonanciát csökkentsék, és ezután jöhetett csak a közbenső és a felőfestés. Kis vörös terror! Egyből szétszaladtak. Drága jó operatőr elvtárs, kérem szépen, ne kaszáljon már itt össze-vissza, mutassa meg inkább ezt az autót. Hát nézzék meg! Amerikai autó ez? Maga Lev Jeremejev tervezte, és az 1958-as brüsszeli világkiállításon aranyérmet szereztünk vele. Igaz, hogy a légellenállási együtthatója rettenetes, 0,41 század, ami borzalmasan sok, hát azért repeszteni lehet vele, és lehet, hogy a forma egy kicsit amerikai, a mérete viszont a 4,80 m hosszával inkább az európai autókhoz van közel, a csomagtartója sem túl nagy, 2 burzsóá elhajló húsba kötve éppen elfér benne, mondjuk Kamenyev és Zinovjev elvtársak. 1956 és 1970 között több mint 600 000 darab M21-es Volgát gyártottak, de mivel a legtöbb autót rettenetes körülmények között gyilkolták és rosszul szervizelték, manapság szinte lehetetlen ilyen gyönyörű évpéldányhoz jutni, ezért akárcsak a 60-as években az M21-es Volga ma is egy igazi álomautó.